fotósok oda mennek. Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében, amen. Kedves keresztény hívek, a szülők számára nagy öröm és ajándék a gyermek, a keresztény szülők ezt az ajándékot Istennek mindenek forrásának köszönjük meg, szentlélek tartással azt is tudjuk, hogy Isten menni atyánk, a keresztség által Isten életében részesíti az ember, gyermekét fogad a Szentlélek templomán és a mennyország örökösé tesz. Kedves szülők, ti is azért hoztátok először a gyermeketeket ide az Isten hazába, hogy erre az Isten életben Krisztus és Szentlélek újjászülessék, Krisztus titokzatos testének az egyháznak tagjává legyen. Krisztus egyházának kérdezem, mi a gyermek neve Fanna. Mit kértek Isten egyházától Fanna számára? Keresztény. Kedves szülők, nektek, akik gyermeketek számára kerességet kétek, kötelességeket teszünk úgy nevelni, hogy hitünk szerint éljek, tartsa meg Isten parancsait, úgyszeres Istent és embertárséget, az Krisztusról tanított, a vállaljátok ezt a kötelességet, vállaljátok. Kedves szülők, megígéred, hogy támogatott gyermek és szület vált köteles teljesítésére. Megígérem. Fanni nagy örömmel fogad téged az veszély közösségen, aki közösségen eljön, most megjelennek a keresztjelényre. Minden nap szép kis keresztet is imádkozzanak, hogy érzi, hogy az egyet testi lelki hajtó, a szülők is adjanak. Ez a befogadója, és akkor angyal kap, őrzi angyal, mindenki is kell fogászkodni életig. Őrizzenek minden voltól. Most pedig hallgassuk meg az Isten ígéret, az Úr legyen veletek, és a királyságban. Evangélium Szent Máté könyvében dicsőségnek az Istenünk, melyben menetelőkre szólt Jézus tanítványa, és minden hatalom nekem adom, a mennyben és a földön, ezer hatalomok küldel hideget, tegyetek tanítványomban minden népet, kereszteljétek meg őket az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében, tanítsátok őket, hogy megtartsák mindazt, amit parancsoltam nektek, íme én veletek vagyok minden nap a világ végéig. Ezek az evangéliumé, áldjuk téged, Krisztus. Most csak röviden, hogy miért is kell a keresztség, tulajdonképpen állam és ima szófogadatlansága miatt kellett, hogy a karácsony is Jóisten ajándéka, hogy megmutassa, hogy kell visszajutnunk Istennel való békés életre. Még egy nagy ajándékot, amit kapott az ember a karácsony mellett, a szabad akaratot. Hogy dönthet vagy Jézus mellett, vagy Jézus ellen. Jézus mellett üdvözlünk, a Jézus ellen fordul elkárnak. Úgyhogy mindenkinek saját kezében van a saját védelmi sorsa. Úgyhogy nem az egyház vagy az Isten ítélik áldozott az embereket, saját magad eltel mindenki. Úgyhogy ezért kell, hogy megkeresztelni és megismerni. Röviden mondva, ebben a melegben a keresztségnek az értelme és célja. A keresztségnek az volt a célja, hogy még most is benne az egyház törvénykönyvben, hogy a kislányok 14 éves korig kellett ugye fölnevelni, mert szülők meghaltak, másik világháború után nevezték fel, és hullottanét, ugye, világszerte, és azért kellett, hogy fölnevelje 14 éves lány, fiúk 16 éves korukban ma is bírnak házasságot kötni már, ugye pubertás koron túl van egyik másik emiatt, és használják is ezt a világon, ezt az életkort, ugye? De ezért volt szükséges a keresztülők, hogy felnevelnek gyermekeket, meg sok háború, meg betegség miatt, hogy ne legyenek ugye mondatlan árvák. Na, csak ez az értelme. Most meg ilyen lelki, vagy ilyen szempontból van a keresztülőnek a szerepe, hogy elsállozáskor, bérválláskor meg szoktak násznagyok is lenni, hol van a szokás, de ezek is szokásban maradtak, így a keresztülő akkor végig kíséri a kisfalmunkát az életben.
Fogadunk, hogy Krisztus összes tanítványoknak a kerességről és testéletek mindig megmaradjanak a hit és a szeretet egységében. Kérünk téged, hallgass meg minket. Most pedig a kereszteletben gyermek és a magunk számára kérjük Isten szentségnek közbenjárását. Szentséges Szűz Mária, Isten anyja, könyörög értünk. Keresztelő Szent János, könyörög értünk. Szent József, könyörög értünk. Szent Péter és Pál apostol, könyörögjetek értünk. Istennek minden szentjei, könyörögjetek értünk. Az imádság gonoszság hatalmának megterését és a keresség előtti megkenés. Mindenható Istentől azért küldtek ki a te világot, kiszabadíts minket, a sátánok gonosz léleknek hatalmának, kívánság, sötétség, irodalmának és eltartva nekünk, a te világosságot, csodálatos országban, szabadíts meg ezt a gyermeket az általában bűnből, tegyő szent fölséget templomára, és rendelkező Szentlélek lakozik benne, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Védelmezzen téged Krisztusnak, a mi üdvözítőnknek ered. Ennek jelölő megkenni téged az üdvösségből alá Krisztusban, a mi Urunkban, aki él és uralkodik mindenekkel örökké. Amen. Katekumenia. Imádkozzunk, kedves testvérem, hogy a mindenható Atya és a részből szentelő életet találkozunk ennek a gyermeknek. Megáldott víznek titkozott és általad kegyes a lelkülel születés falni szolgádnak, akik meghívták keresi, hogy örök élet legyen Krisztus a mi Urunk által. Amen. Most következik a kerességfogadó megújítása, amikor szülők gondolnak, utána első áldozás és megismétli már tud majd beszélni. Tudatosság bőrmálástól, szóval ez fontos tétel, és a keresztül előlegezik a szülők. Ellenmondás, sátánk és a hitmegvonlása. Kedves szülők és keresztülők, tehát akkor a gyermek, akit az egyház színjára hoztak, az Isten jóságot, kegyelmi életet ad vízből és szentélekből. Neveljétek majd, hogy szentlélek tanítása szerint föltudódjatok arra, hogy Isten napról napra növekedik benne, és azt adjon bennünk feltézet. Reméljük, hogy hitbeli meggyőződésnek hozott ide benneteket, és így készségesen vállaljátok a gyermek megkeresztésére járó kötelességet. Gondoltok arra, és részesültetek a Szent Keresztség. Mondjatok tehát vele a bűnnek, aztán pedig teljetek tanúságot hitetek, hogy Jézus Krisztus, mert ez az egyház hite, és ebben a hitben kereszteljük meg a gyermekeket. Ellene gondoltok a sátánnak, ellene mondunk, és minden cselekedetének ellene mondunk, és minden csábításának ellene mondunk. Hisztek Isten a mindenható Atyában, ennek és földet teremtőjével, hiszünk. Hisztek Jézus Krisztusban, Isten szület fiában, a mi Urunkban, aki szűzmányát született, kimhalt szenvedett, akit eltemettek, de föltámadt a halálba, és az Atyának jobbján, hiszünk. Hisztek ki a Szentlélek, a katolikus Szentegyházban, a Szentek közösségre, a bűnök bocsánatást, föltámadással és az örök életben, hiszünk. Ez a mi hitünk, ez az olyan Szentegyház hitelnek boldogok vagyunk Jézus Krisztusban, a mi Urunkban. Amen. Akarjátok-e, hogy van néhány a kerességet az egyház hitében, mert az imént mindjárt megvallat?